első horgásznap délutánján vagyok, olyan szűk 8 órája horgászom aktívan, és eddig lehetőségem sem volt arra, hogy elmondjam, hogy mire készülök a következő pár napban, és miért vagyok itt, ugyanis olyan dinamikus és aktív volt a horgászat, hogy kapás-kapást ért. Az utóbbi években szándékosan keresem azokat a különleges és nem túl felkapott, vagy kevésbé ismert vízterületeket külföldön is, és Magyarországon is, amelyek némi túlzással kincses bányának nevezhetők a horgászat szempontjából. Ugyanis hál' Istennek a Magyarországon is vannak még olyan felfedezetlen tavak, amelyekről azt sem tudjuk, hogy hol találhatók, illetve hogy egyáltalán milyen halfaunával bírnak. Na most, ahol én most horgászok, ez pont egy ugyanilyen kavicsbányató. Jelen pillanatban a Füzesabony és Szíhalom között található Legend Lake nevű horgásztavon horgászom. Ez egy nagyon hosszú múltra visszatekintő tó, amelybe először 1960-ban telepítettek halat, tehát igazából nem is tudjuk pontosan, hogy az első kapavágás során mikor kezdődött meg a kavicsbányászat itt ebben a tóban, de azt tudjuk, hogy sok-sok évtizeden keresztül történt a kavics kitermelése, miközben folyamatosan telepítettek bele halat is. Egy elég hányatott sorsú vízterületről beszélünk, amelynek sok-sok tulajdonosa volt már az idők folyamán, volt ez már TS tulajdonban, volt ez már magántulajdonban, volt ez már közösségi tulajdonban, szóval, de volt, hogy egyáltalán nem volt neki tulajdonosa, és a szabadrablás helyszíne volt, de úgy néz ki, hogy az utóbbi pár évben rendeződtek a jogviszonyok, és magánkézbe kerülve úgy vélem, hogy a tó hosszú távú sorsa már biztosított. Annak ellenére, hogy kavicsbányászat folyt itt, azért már jól látszódik, hogy a természet az tette a dolgát, és egy olyan beérett ökoszisztéma van mind a tó körül, mind pedig a vízben, amely biztosítja azt, hogy a benne élő halak azok megtalálják az életfeltételeiket, és tudnak szaporodni, növekedni, illetve nem csak kizárólag mondjuk pontyra vagy amúra lehet számítani, hanem vannak benne keszegfélék és egy csomó ragadozó hal is. A vízmélység nagyon változatos, az 1-1,5 méteres platóktól vagy púpoktól kezdve egészen a 7-8 méteres gödrökig mélyül egyébként a meder, szóval itt azért van búvóhelye és menedéke szerencsére a halnak, így az előző években vagy évtizedekben azok, akik rendszeresen hálózták és különböző rapsic módszerekkel próbálták az itt élő halaknak az életét megkeseríteni, vagy őket megritkítani, azért szerencsére mindet nem tudták innen maradéktalanul kiszedni. És itt jön az én szerepem, a mostani horgászatomnak a lényege, hogy miért vagyok itt, ugyanis az utóbbi pár évben itt nem folyt horgászat. A jelenlegi tulajdonosok azt tartották legfontosabb feladatuknak, hogy biztosítsák a tó őrzésvédelmét, ezért körbekerítették ezt a több mint 40 hektáros területet, amelynek a közepén ez a 30,5, majdnem 31 hektár alapterületű víz található. Tehát nem egy kis kacsaúsztatóról beszélünk, és most a lényeg, ezen a több mint 30 hektár alapterületű vízterületen 7 olyan horgászpontot kívánnak kialakítani, amely kellően távol van egymástól, és kellően nagy területet biztosít az itt horgászóknak. Azért kaptam ide meghívást, és azért horgászom itt, mert a segítségemet abban kérték, hogy próbáljam meg feltérképezni a tónak az aktuális hal állományát. Bár a horgászat már engedélyezett, hiszen ehhez minden engedélyük rendelkezésre áll a tógazdáknak, viszont maga a tevékenység némiképp még korlátozott, hiszen jelen pillanatban csak egyetlen egy vendégek fogadására alkalmas, teljesen kész vendégház van itt a tóparton. Ahogy majd ezek száma növekszik, úgy tudják a vendégek számát is növelni, és egyre többen tudnak itt próbálkozni. Azért fogadtam szívesen ezt a felkérést, és azért horgászom itt, mert bár vannak információk a tóról, hiszen ezeket az elmúlt pár percben megosztottam a kedves nézőkkel, de igazából a legfontosabb a halfauna összetétele, a legnagyobb halak mérete, az átlagsúly, vagy a különböző helyi rekordok, ezek totál ismeretlenek, hiszen még nagyon kevesen horgáztak itt, és nincsenek érdemi információk. Nyilván próbálom a néhány következő horgásznapot a lehető legaktívabban eltölteni, és nem csak egyfajta halra, vagy nem csak egy módszerre koncentrálva megfejteni a tónak a titkát, és nyilván az itt élő halakból minél többet megfogni. Nyilván óriási szerencse kellene ahhoz, hogy minden halfajtából a lehető legnagyobbat fogjam meg, de nyilván ez a horgászat is már olyan hasznos információkat adhat a nézőknek, akik itt szeretnének horgászni, el tudják dönteni, hogy szeretnének itt horgászni, vagy sem.
Tegnap érkeztünk a tóra, és azért beszélek többes számban, mert nem egyedül horgászom, hanem Csapi Karesszal, hűsegítőmmel és horgászbarátommal horgászunk közösen ezen a túrán. Egyébként fejenként 3-3 bottal lehetne eredendően horgászni, de mi nekünk elegendő 2-2 is, és ez úgy tűnik, hogy bőven elegendő is. A tegnap délutánt a helykeresésnek és a lehetséges megfelelő etetési pontok kiválasztásának szenteltük. Az időjárás az totál más volt, kellemetlen hűvös idő volt és óriási hullámokkal, nagyon megnehezítette a dolgunkat. Rá sem lehet ismerni egyébként ma a vízre, a szél elállt, a víz kisimult, gyönyörű napsütéses nyári idő van, de sikerült azért megtalálni 4 olyan ígéretes pontot, amit bójákkal meg is jelöltünk. Hol lesz ebből ágy? Mélyül, folyamatosan távolodunk. Aha, már nem annyira kopogós. Ezt a 4 helyet jó alaposan megetettük, de nem kerültek rá a pontyos végszelékek, helyettük viszont éjszakára betettük a harcsázó végszelékeket, bekerült egy stupek, élő kárásszal és egy úszós szerelék nadálycsokorral. És mit ad Isten, mind a kettő adott egyébként halat. Sikerült fogni éjszaka a stupekossal egy szép 6-7 kg körüli harcsát. Majd korahajnalban egy közel 10 kilós harcsa tisztelt meg a nadállyal, fölcsvizott horgon. Megvan a szép harcsa. Ott az én nadályom, és mellette egy kis hal. Jól indul a reggel, ezzel a szép harcsával kezdődik a nap. Ezt az úszós, nadályos szerelékkel sikerült megfogni. Érdekes, hogy ez nagyobb halat adott, mint a stupekos, élőhalas végszerelék. Ennek a súlya már megközelít a 10 kilót, így a satszom szerint. Kellemes meglepetés volt egyébként, hogy ilyen gyorsan sikerült ezt a 2 harcsát megfogni, miközben úgy gondoltuk, hogy rápihenünk majd a mai napi horgászatra, de mint hogy ez a 2 harcs bizonyítja, azért itt komoly ragadozóhal állomány él a tóban, és nem csak a harcsákból, hanem azt tudjuk, hogy vannak benne süllők és csukák is. Tehát ezt a ragadozóhalas horgászatot még a következő pár napban próbálgatni fogjuk, és bízom benne, hogy ezekből is szép példányokat tudok majd mutatni. A harcsázás befejezése után persze mindenki arra volt már kíváncsi, hogy vajon vannak-e már pontyok a tegnap délután megetetett helyeken. A végszelékek bekerültek a helyükre,
és utána elindult a tűzijáték. Bevágtatott a közepére. Erős hal. Ráadásul, amíg 200 méterről ilyen lendülettel húzza el, az valószínűleg nem 5 kilós lesz. És ahogy befejeztük az utolsó végszelék lerakását, elhúzta az elsőt. Ez azt jelenti, hogy jó volt a helyválasztás. Oké, bejött a líder. Fújt a gumikúpa, ami rögzíti a végszereléket. Idáig felcsúszott. Nem akar velem barátságot kötni egyenlőre. Jó, hogy lekéri a botot. Imádom, amikor így forgatja a csónakot. Ezike! Hát kezdésnek. Nem is kívánhatnék szebbet. De nagy vagy. A horgomat nem is látom, hogy hol volt. Talán itt. Ez egy kagyló, ütöttesebb a száj szélén. Hát látszik, hogy sokat még nem volt horgon. Hát akkor jó napot kívánok a legendlékről. Ezzel a szép tükörponttyal indul ez a fantasztikus horgász túra. Sikerült már fognom bemelegítésnek 2 harcsát, de hát igazából ezekért a szép nagy pontyokért jöttem ide. Ahhoz, hogy pontos és hiteles képet tudjak adni a itt élő pontyállományról, és ne csupán találgassam ezeknek a súlyát, ezért meg fogjuk ezeket mérni. 12 kg 5 deka az első pontyom súlya. Soha rosszabb kezdést! Úgy látom, beindult az élet. Alig, hogy visszaengedtem azt a gyönyörű szép tükörpontyot, már is elhúzta a másik végszerékemet is. Ez az.
Újfent tökéletes csapatmunkára lesz szükség, úgy látom, amíg beraktuk a végszereléket Petivel, addig elsült a bal szélső bot, akkor ez éppen fáraszt, úgyhogy én kilépek, és ő pedig a helyembe lépve fárasztja azt a halat tovább. Kareszhala már a bölcsőben van, az enyémet betettem úszó mérlegelőbe addig, hogy közösen készíthessünk egy felvételt a két szép pontra, amit most fogtunk. Hát úgy látom, mozgalmas napnak vagy napoknak nézünk elébe. Hát nagyon lendületesen indul ez a horgászat. Két gyönyörű hal szinte egyszer egy időben érkezett. Egy hatalmas tükörponty, meg egy tőponty. Egy pár nagyon fontos és egyben hasznos gondolatot szeretnék megosztani a kiválasztott helyekről és a bóják elhelyezéséről. Szinte biztosra veszem, hogy ha valaki idejön, maga elé tekint, szinte kínálja magát ez a nagy vízfelet, hogy bedobja a végszerelékét, és lesz, ami lesz. Hát általában nem lesz semmi, ugyanis lehet, hogy egy kútba dobja, vagy egy olyan törés oldalra, ahol esélye sincs a halnak megtalálni a csaliját. Tehát mivel kavicsbányatóról van szó, ezért nagyon fontos, hogy pontosan tapogassuk ki, nézzük meg, vagy szonárral térképezzük fel azt a területet, amelyet végül meg akarunk horgászni, hogy pontosan tudjuk, hogy mi van ott. Ha most ránézek a vízre, akkor a baloldali legszélső bójám az egy olyan 3,5 szűk 4 méter mély vízben van elhelyezve, körülötte mindenhol kavicsos, kemény, csörgős az ajzat, míg ott egyértelműen egy ilyen puhább, finomabb talajt sikerült találni. Mondhatnám azt is, hogy iszap, de nem iszap, hanem szerintem homok. Mert amikor beletolom a tapogatórudat, akkor finoman megy tovább, nem úgy, mint egy ilyen ragacsos iszap, amikor meg se akar állni. Ez már biztos, hogy megtartja a környéken mozgó halakat, illetve táplálékot is rejt. A következő, balról a második, az szinte adja magát, hogy hova kellett behúzzuk, az pedig nem más, mint a sziget környéke. Egyébként a sziget az nagyon meredeken mélyül, tehát oda közvetlenül a sziget mellé nincs értelme letenni a végszereléket, mert valószínűleg legurul, meg szerintem azt a hal sem járja, mert csörgős, kemény sóderes annak az oldala, és ott is találtam egy olyan részt, amely szépen lankásodik, és biztos veszem, hogy ott már megáll a táplálék, tehát azt a környéket járja a hal. A templom irányában van a harmadik bójám, az a legmélyebb területre van letéve, ott a víz mélysége 6 méter. A jobb szélső két botnak a végszereléke az nagyjából azonos területre van behúzva. A tó közepe az az egyik legsekélyebb része ennek a területnek, olyan 2-2,5 méteres vízmélységet rejt, és szépen lassan mélyül lefelé. Ahol a dőlőbójámat leraktam, ott a víz mélysége 3 méter körüli, és szépen, de nagyon lassan, lankásan mélyül magunk felé, olyan 3,5-4 méterig. De az legalább, hogy ezt a mélyülést elérje, egy 15-20 métert meg kell tenni, tehát nincs egy erős meredek törés, viszont ez végig nagyon puha ajzattal bír. Biztosra veszem, hogy az ide bedobott kaja, az nem gördül tovább, az garantáltan ott marad, ezáltal a hal könnyen megtalálja. Talán nem árulok el nagy titkot azzal, hogy pont ez a zóna volt eddig a legaktívabb, ott sikerült a legtöbb halat fogni. Annyit variáltam, hogy időnként az etetésnek a kellős közepébe tettem bele az egyik végszereléket, míg a másikat annak a peremére. Érdekes módon nagy különbség eddig nem mutatkozott.
Az eddigi legnagyobb pontot tarthatom a kezemben. 14 kg 95 deka, tehát majdnem 15 kg ez a szép tőponty. Szeretném megmutatni azokat a csalogatóanyagokat, amelyekkel a halakat az adott etetési pontra kívánom koncentrálni. Mivel életemben most horgászok itt először, így némi túlzással teljesen vakon vagyok, ezért 3 olyan csalogatóanyagot hoztam magammal, amelyek közül egynek biztos, hogy működnie kell. Ebben a vödörben a spanyol mogyoró nevű boilie található, ezt használtuk egyébként eredményesen vadvízi körülmények közepette a Tiszatavon. Ez egy olyan szénhidrátos boilie, amely semmilyen állati fehérjét nem tartalmaz. Mivel ez nem egy agyonhorgászott tó, illetve az itt élő halak zöme azért vadnak nevezhető, ezért úgy gondolom, hogy kihagyhatatlan a főtt és az erjesztett magvak használata is. Itt a 4-szeres magmixünk látható, amelyhez kevéske erjesztett tritikárjét kevertem. És itt van egy az eddigi csalogatóanyagoktól drasztikusan eltérő, rendkívül markáns, hallisztes, tehát állati fehérjét és vérlisztet tartalmazó boilie. Ez egyébként megegyezik a Monster termékcsaládban található vér- és máj ízesítésű Magnum boilikkal, csak annyi a különbség, hogy ezek külső felületen nem oldódó, hanem ezek főzött boilik. Ha ezek sikeresek lesznek, és nem csak itt, hanem más vízterületen is, akkor a későbbiek folyamán főzött boiliként a Monster termékcsaládban forgalomba kerülhetnek. A vödrök elhelyezésével is próbálom jelezni és mutatni azt, hogy melyik csalogatóanyag melyik bójára került. A bal szélső bóját etettem meg ezzel a spanyol mogyorós boilival, a 4-szeres magmix keverve a tritikáléval, az a szigetfalra került, míg a vér és máj ízesítésű boilie, az pedig a jobb szélső 2 bójára került. Elég különleges és egyedi azonosító jegyei vannak ennek a pontynak. Itt látható mindjárt az első, farkuszainak a középső része hiányzik. A másik érdekes azonosító jegye a bal oldalán látható, itt néhány pikkely hiánya látható, amely szépen befort. Nem kell sokat várni az újabb, még nagyobb pontyra. 16 kg, 37 deka a pontos súlya ennek a szép tőpontynak. Nagyon nehéz megítélni, hogy mekkora ez a hal, mert mindegyik rendkívül erős és acélos. Az erős hal. Kapást szeretetek volna látni.
Olyan, mintha itt egyébként 10 kilósnál kisebb ponty nem is született volna. De hát nem is fogtam még egyébként. Gyönyörűek ezek a halak. Érintetlen, erős, erőtől duzzadó példányok. Teljesen mindegy, hogy tükörponty vagy tőponty, mind hihetetlen erősen küzd. Ez a nap előbb indul, napfelkeltében érkezett az első ponty. Nagyon fontos, hogy ilyenkor nem szabad bevágni, csak meg kell emelni a botot, a végszelék már elvégezte a dolgát, a nagy kősúly leakadt, és a hal szabadon tud menni. Na és akkor jobban merül fel a kérdés, hogy miért ezzel a módszerrel horgászom, miért a bólis technikát választottam. Nagyon egyszerű, azért, mert ezen a tavon kizárólag a ponty horgászatára ez a technika engedélyezett. Illetve hát ugye nyilván a körülmények is megkívánják azt, hogy erős felszereléssel, minimum 35-ös főzsinórral, a szabályok szerint legalább 30, de inkább 50 méter 0,55 vagy attól vastagabb líderzsinór használata kötelező, ugyanis a kavicspadokon azoknak az oldalába nagyon sok kagyló van, amely sajnos elvághatja a főzsinort. Szóval a féder végszerelék, valljuk be őszintén, ide egyszerűen kevés. A bóják, amiket elhelyeztünk, azok a horgászhelyünktől átlagosan 200 méterre vannak. Ide a végszeréket egyértelműen csak behúzva lehet bejuttatni.
És ami nagyon fontos, hogy nem csak akkor kell csónakba szállni, amikor a végszeléket kívánjuk a helyére tenni, hanem akkor is, amikor halat akasztunk. 200 méterről még ki lehetne egyébként a stégről is fárasztani a halat, és oda lehetne húzni, de egyáltalán nem kíméletes a hallal. Sokkal biztonságosabb is egyébként ez, lényegesen kevesebb a halvesztés. Ez már jól kifutotta magát. Ez az. A hal megszákulása után ezzel a nagyméretű merevkeretes merítővel egyébként ez nagyon könnyen végrehajtható. Mielőtt kiemelném a halat, a horgot megpróbálom kiakasztani a szájából, és csak ezután emelem be a csónakba. A csónak alján minden esetben egy megnedvesített pontymatrac van, erre kerül rá a hal, és a lehető leggyorsabban vegyük ki a merítőfejből, majd a matracba helyezve szépen csomagoljuk be. Így nem irritálja a fény sem, nem süti a bőrét a nap, és a lehető leggyorsabban ki lehet vele menni. Illetve jelen esetben, mivel ez már a sokadik kifogott pontyom, így ránézésre egy fél kilón belül meg tudom satszolni a súlyát. Azt mondom, hogy 12,5 kg. Gyors videófelvétel, egy fotó, aztán engem is vissza. Ennyit töltött mindössze a szabad levegőn. Hogy az etetési területet a legkevésbé zaklassuk, illetve hát minél gyorsabban a helyére kerüljön a végszerelék, ezért nem kérdés, hogy a hal visszaengedése után azonnal felcsilizom itt még a csónakban, a kősúlyt ráhelyezem, és úgy húzzuk ki a főzsinort, és tesszük a botot a helyére. Ezért minden apró, de hasznos kellék, ami ehhez kell, az itt van. Van nálam egy fűzőtű, előre elkészítve, PVA szalagra felfűzve néhány szem boilie. Kiválasztok két szimpatikus boilit. Ez 2 darab 30 mm átmérőjű boilie. Egyértelműen az a célom ezzel a nagy csali kombinációval, hogy szelektáljam a halakat, megpróbálom az itt jelenlévő etetés környékén tartózkodó halakból a legnagyobbakat kifogni. Bár nagyon érdekes egyébként, hogy ez a dupla 30-as golyó is gyakorta kevésnek bizonyul, hiszen egy 10 kilós ponty szájába már ez is könnyedén belefér, de minden praktikát bevetek annak érdekébe, hogy inkább a halak méretét, semmint a kifogott halak mennyiségét növeljem. Beakasztom a kősúlyt a klipszbe. Ez abszolút környezetbarát, és hát nyilván a kavicsbányán egy nagy kavics, az meg aztán végképp nem tájidegen dolog. Ez egy 420 g súlyú kősúly. Mint látható, ebben van egy forgószem, ez a Tisa Stone márkajelzésű termékcsalád, ahol a gyártó eleve úgy megfúrja a követ, hogy abba bele tud ragasztani egy ilyen forgószemet, ezáltal minden végszelékre sokkal könnyebben felilleszthető, mint amikor mondjuk gumival akarjuk ezt belefogatni egy klipszbe vagy bármilyen alapterbe. És ugye ami nagyon fontos, hogy amikor a hal felveszi a csalit, megérzi a horgot, elkezd menekülni, akkor ez a kő, ez teszi a dolgát, egy pillanat alatt leold, szabaddá téve a főzsinort, és akkor a hal menekülhet, nem vonszolja magával ezt a nagy követ, és kezdődött el a fárasztás. Ezt most visszaakasztom, de úgy válik teljessé az egész rendszer, hogy a horogra még ráakasztok egy PVA csomagot. Általában 4-5 szem boilit szoktam felfűzni a PVA szalagra, és akkor így a horogöblébe belakasztva, ez így nem csak csalogatóanyag a horog körül, hanem gubancgátlóként is funkcionál. Azt tapasztaltam, hogy ha így engedem le, akkor ez a nagy súly garantáltan nem csapódik vissza, nem tekeredik rá a líderre, és gubancmentesen ér a mederfenékre. Bár minden esetben, amikor leérkezett, lehuppant a kő az ajzatra, akkor egy picikét úgy még meghúzom, ezáltal kifeszítem a hologelőkét. De már is megmutatom, hogy hogy működik ez gyakorlatban. Szépen óvatosan engedem le. Itt a víz olyan jó 3,5 méter.
Most érkezett a mederfenékre, majd picit ráemelek, de tényleg csak egy picit. Most kiegyenesedett a horogelőke, és már mehetünk is ki. Nagyon fontos, hogy főleg itt az elején a vastag líder zsinór miatt, amely hajlamos egyébként a gubancolódásra vagy a túlpörgésre, ezért folyamatosan az ujjammal fékezve engedem le az ósó dobjáról a zsinort. Meg hát ezzel is feszesen tartva tudom kontrollálni, mert annak sincs semmi értelme, hogyha túlságosan laza, illetve hatalmas hasa lesz a zsinórnak, mert akkor sokkal később érzékeljük a kapást, a halnak túlságosan nagy utat kell megtenni, teljesen feleslegesen. Ez egy csapatjáték, mindenkinek megvan a maga feladata. Nyilván meg lehet oldani mindent egyedül is, de sokkal könnyebb a dolgunk, hogyha vannak segítőink, vannak olyan csapattársaink, akikkel tulajdonképpen szavak nélkül is megértjük egymást. Ilyen Karesz, és ilyen a kamerát fogó Takács Péter kollégám és barátom. Úgyhogy anélkül, hogy bármit mondanánk egymásnak, mindenki tudja, mi a dolga, és nagyon hatékonyan tudunk együtt dolgozni. A zsinort jól meg kell feszíteni, tehát szinte annyira meg kell feszíteni, hogy pengetni lehet azon. Nem kell megijedni ettől, inkább feszesebb legyen, mint laza. Stabil bottartóba belehelyezve, nincs más teendő, mint a szfingert felpattintani, a féket annyira beállítani, hogy a hal tudja azt húzni. Ez túl laza, most jó. Korábban meséltem már arról, hogy 0,35 mm-nél vékonyabb főzsinort itt ezen a tavon nem lehet használni, illetve kötelező az előtét zsinór, azaz a líder zsinór használata, amely egy vastag monofil zsinórt jelent, minimum 0,55 mm átmérővel. Na és akkor most megbizonyosodhattam arról, hogy miért is ennyire fontos ennek a használata, ugyanis nyilván, mint már erről meséltem, az egyenetlen mederfenék, a sóderpúpok azok olyan kagylópadokat is rejtenek, amelyek ezt teszik a zsinórunkkal. Hogyha nem lett volna fönt ez a vastag előtét zsinór, garantáltan elvágja a főzsinóromat, és sajnos elveszítettem volna a halat. De az egészben az a durva, hogy nem csak itt, ez az egy ponton darabolta meg az előtét zsinóromat a kagyló, hanem jó néhány helyen, már is megmutatom. Tehát ezért is kell ugye ebből legalább egy 30, de inkább 40-50 méter hosszúságú részt a főzsinórhoz kötni. És akkor itt van egy újabb, durván megdarabolt rész. Ez minimum 15 méterrel volt arrébb, mint ahol az ólomklipsz található. Sajnos nincs más opció, mint ezt le kell cserélni, de még inkább jobb lecserélni, mint a halat elveszíteni. Viszont ez remek alkalom egyben arra is, hogy megmutassam, miként kötöm a monofil főzsinórhoz a vastag líderzsinort. Rendkívül egyszerű és nagyon megbízható ez a csomó. Elsőként a líderre kötök egy szimpla hurkot, egy nagyon egyszerű csomót így. És mielőtt ezt meghúznám, ebbe belebújtatom a főzsinóromat. Így. Majd megfogom, és amilyen erősen csak tudom, meghúzom ezt a csomót. Így rögzítve. Majd ezt a szálat, ezt a rövid főzsinór darabot kell rátekerni 7x8-szor a líder zsinórra. Már is megmutatom, hogy csinálom. Lefogom itt a csomónál, és akkor 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 menetet képeztem, és az itt található hurokba visszabújtatom a főzsinór rövid darabkáját.
Majd ezt meg kell fogni, és szépen lassan meghúzni. Egy kicsit meghúzgálom, fixálom a csomót, de hát ez már garantáltan önmagára rászorult, és a felesleges zsinór darabokat levágom. Ez a fele már megvan, és akkor, ahogy elérte a csomó az orsónak a dobját, innentől kezdve minimum 40 tekerés. Ehhez a Haldorado Strong Leader 0,55 mm átmérőjű, erre a célra kifejlesztett zsinórját használom. A leader végére a fix ólomkapcsot kell már csak felkötnöm, ez 2 darabból áll, egy gumiharangból és magából a kapocsból. Ezt a vastag zsinórt egyébként nem könnyű kötni, nem könnyű olyan csomót képezni, amely nem csúszik szét, ezért megmutatom azt, hogy ebbe a kapocsba hogyan kötöm bele. Ezt hóhércsomónak nevezzük, mert tulajdonképpen önmagára fog majd rászorulni a csomó. A 2 zsinórszálat párhuzamosan egymás mellé véve a rövidebbiket visszahajtom. Úgy, hogy képezek egy hurkot, nem könnyű lefogni, így, amelybe 4-szer, nem többször, mindösszesen 4-szer belefűzöm ezt a rövid zsinórdarabot. Majd meghúzva a menetek egymás mellé szorulnak, de mielőtt ez itt rögzülne, a főzsinort, pontosabban a leadert megfogva szépen elkezdem húzni, és a csomó az teszi a dolgát, és önmagára rászorulva a végén ennek a kapocsnak megszorul. Ez garantáltan soha nem fog szétcsúszni, és ezt a vastag durungzsinort is viszonylag könnyű így megkötni. És a gumikúpot, amikor a nehezéket berakasztom, akkor rátolom. A másik felébe csak bele kell akasztani a horogerőkét, és ezt egy gumikúppal szintén rögzíteni. Így. Így garantáltan nem fog kifordulni belőle. Nagyon fárasztó, de annál eredményesebb nap végéhez közelítünk. Hát még az éjszak előttünk áll, úgyhogy nem tudom, hogy mi vár ránk. Bár hogyha abból indulok ki, hogy mi volt az előző éjszaka, akkor azt mondom, hogy szerencsére nem sok minden. Meglepő módon egyetlen egy pontykapást sem tudtunk elkönyvelni. Volt egy talán annak ígérkező
amikor pittyent kezdődött a kapásjelző, de nem volt folytatása, szóval pihenhettünk, aludhattunk az éjszaka folyamán, mert hát amit napközben történik, azért az ember próbáló, és eljutottam már a második nap arra a szintre, hogy egyetlen egy pontyot sem hoztam ki, mert ezek a pontyok, bár hibátlan, érintetlen, erőtől duzzadó halak voltak, méretüket tekintve nem haladták meg az eddigieket. És abban maradtunk Aresszal, hogy bármelyikünk is fog pontyot, hogyha ez nem nagyobb, mint az eddigiek közül a legnagyobb, akkor azt ne is kínozzuk azzal, hogy kicsórakáztatjuk, mérlegeljük, majd lefotózzuk, visszaengedjük, ott a megszákolása után egyből kézbe vesszük, lehet leggyorsabban lefotózzuk, levideózzuk, és már is visszaengedjük. És a késő délután volt még egy bónusz track, amikor Petivel, operatőr kollégámmal közösen pergethettünk. Ezúttal is köszönjük a tógazdáknak a lehetőséget, mert így aztán végképp körbe tudtuk járni a tónak egy jelentős részét, és olyan zegzugos, gyönyörű részeit ismerhettük meg, így csónakból, amelyre egyébként más módon nem is lett volna lehetőségünk, hiszen ezek zöme partról megközelíthetetlen. De ami a lényeg, még halat is sikerült pergetve fogni, egy szép harcsával küzdhettem meg, és sikerült a csónak közelébe hozni, kiemelni, majd a kamerának megmutatni. Hogy benyelte a csalit? Ez biztosra ment. Megijedte rápróbálni a pergetésre is. Lám ez a tó ilyen meglepetéseket tartogat ebben a műfajban is. Engedd már az ujjamat! Kezdjémet! Engedd már! Na, még ide! A horgászok döntő többségét természetesen azok a halak érdeklik, amit az adott vízterületből ki lehet fogni. Úgy gondolom, hogy szép halakból eddig sem volt hiány, viszont hadd mutassak meg egy olyan dolgot, amit azért érdemes megnézni, hogy mire számíthatnak azok, akik eljönnek ide a legendlékre. A horgászhelyek úgy kerültek kialakításra, illetve ez még egy folyamat, mert jelen pillanatban csak az egyes számú hely van teljes egészében készen, hogy mindegyik előtt van egy nagyméretű stég. Erről történik a horgászat, itt lehet stabilan elhelyezni a rotpodokat, illetve bármilyen olyan eszközt, amely a horgászatot segíti. És közvetlenül emögött van a bázis, az az összkomfortos vendégház, amely néhány lépésre található a stégünktől. Mielőtt az épületet megmutatnám, érdemes azért itt kívül is körülnézni. Szeretném megdicsérni a tervezőit és a kivitelezőit ennek a kis komplexumnak, mert látszik, hogy nagyon tudatosan végig gondolták, hogy mire van szükségük az igényes horgászoknak, illetve hogyan lehet elkerülni azt a kellemetlenséget, amely a legtöbb tó partján fogad minket, amikor esik az eső. Ugye állandóan csúszó, saras lesz a vízpart, és hát gyakorlatilag nem csak, hogy ez kellemetlen, hanem nem is biztonságos, megcsúszunk, belesettünk a vízbe. Na itt ilyenről szó sem lehet. Úgy tudunk kilépni a házból és eljutni a horgászhelyünkre, hogy garantáltan nem leszünk sarasak, köszönhetően ennek az igényes kavicsborításnak, illetve térkőburkolatnak. Van itt kívül egy kiülő, amilyet mi csalizóbázisként használunk. Van egy bográcsozó hely, és van mellette egy fa tároló helység, ahova azokat a horgászeszközöket, csalikat és bármilyen kiegészítőt elhelyezhetünk, amelyet így nem kell bevinnünk a főépületbe. No, akkor lépjünk be a Legendlék 1 bázis szálláshelyére. Gyönyörű ez a faépület.
hát lakóépületnek is teljesen megfelel, télen és nyáron egyaránt használható. Teljesen felszerelt konyha, itt egy fürdőszoba, és egy francia ágy várja az ide érkező vendégeket. Minden épület egyedi kialakítású, nincs két egyforma, illetve hát nem lesz két egyforma, mert mint mondtam, még nincsenek készen, csak ez az egy, de mindegyik kétszintes. Itt felül újabb két francia ágy található, így összesen 6 fő tud kényelmesen megpihenni ezekben a fűthető és hűthető vendégházakban. Ez egy olyan horgászhely, ahova az ember nyugodt szívvel elhozhatja a családtagjait, gyerekeit, feleségét, nem kell kompromisszumot kötni az otthon megszokott komfort kapcsán, itt garantáltan jól érzheti magát mindenki, illetve hogyha unja már a horgászatot, akkor a környező településeken van látnivaló, van hova elmenni a család többi tagjának, és garantáltan olyan körülmények közepette lehetünk együtt, ahol nem azt mondják, hogy apa, menjünk már haza, hanem hogy mikor jövünk el újfent. És hadd mutassam meg azt a látványt, amely minden horgászhelyen fogad minket. Innen azért a legzordabb időjárási körülmények is elviselhetők. Kezemben tartom a túra eddigi legnagyobb pontját, ezt a gyönyörű, szépen kigömbölyödött tükörpontyot. A súlya meghaladja 18 kg-ot. 18 kg 39 deka a pontos súlya. Milyen magas háta van neki. Szép nagy pocakja.
19 kg 15 deka, több mint 80 cm. Azt a mindenségét, milyen gyönyörű ország. Hatalmas tőponty. Igazi érintetlen őserő. 19 kg felett van a súlya. Rövid időn belül 2 gyönyörű nagy ponty jött. A mai napra kaptunk egy kis hidegfrontot, a levegő hőmérséklete visszahűlt, az északi szél időnként felerősödött, és tulajdonképpen alig-alig sütött a mai nap folyamán a nap, végig borult felhős idő volt. A mai nap jött a legkevesebb hal, ha darabszámot tekintjük, viszont most késő délután és szürkületben jött a 2 legnagyobb pontyom, amit eddig ez alatt a 3 nap alatt kifoghattam. 3 nap után most már teljes egészében biztos vagyok abban, hogy melyik azok az etetési pontok, amelyek működnek, illetve melyik az a csali, amelyik a legtöbb halat adja. A baloldali és a sziget oldalon lévő etetés az tulajdonképpen kuka. Onnan alig-alig fogtam értékelhető halat. Kizárólag a jobb oldalt elhelyezett bójámról jöttek a halak eddig, de viszont ugye egyértelmű célom már az volt, hogy növeljem az egyensúlyt. Nem az volt most már a célom, hogy 52 vagy 152-re a pontyot fogjak, ennek semmi értelmét nem láttam. Szerettem volna a környéken tartózkodó halakat valamelyest szelektálni, és közülük a legnagyobbakat kifogni. És egyre távolabb helyeztem el a végszelékemet attól az eretéstől, 10 méter, 20 méter, 30 méter, 50 méter. Nem túlzás, 50 méter volt a legtávolabbi pont, ahol elhelyeztem a végszelékemet. És úgy néz ki, hogy ahogy a nyüzsgés epicentrumától távolodtam, úgy lettek a kapások egyre ritkábbak, viszont az egyensúly egyre nagyobb. És ebben az esetben a PVA szalagra felfűzött 4-5 szem bojli képezte a további csalogatóhatást, vagy etetést, és maga a csali az pedig minden esetben dupla 30-as golyó volt. Ez a bojli, amely a vödörben van, ez volt a legsikeresebb, ez adta egyértelműen a legtöbb halat ezen a túrán. Ez egy nagyon durva hallisztes és állati fehérjével dúsított bojli, amely jelen pillanatban még kísérleti stádiumban van. 24 és 30 mm-es van itt a vödörben, ezzel etettem és csaliztam. Ez nem más, mint a jelen pillanatban is kapható Monster Magnum máj és vér ízesítésű bojlival megegyező, csak annyi különbséggel, hogy ennek a külső felülete nem oldódik, hanem ez egy kemény főzött bojli, amely minimum 72 órát kibír a vízben, és megvárja a későn érkező nagy testtorakat is. Ebben a dobozkában ugyanaz a bojli van, csak itt PVA szalagra vannak felfűzve, 24 és 30 mm-es méretben.
Ez kicsit komolyabb harcsa. Nem éreztem, hogy el tudja nyújtálgatni. Elment a vihar, füllet nyomott idő. Ezt szereti ez a fajta ragadozó, és ez nagyon nagy. Valahogy 20 minket kifelé a... Ez 20 feletti ez a harcsa, ez 20 kg feletti. Nyom le a spiccet. Motor, inkább fel is hajtom a motort. Kisbotot hallod, mit bír. Tudok le. Ez az, szép volt. Hogy átrohant a csónak alatt? Hatalmas harcsa. Gumicsónak egyetlen hibája, hogy nem tudjuk terhelni rendesen a halat. Igen. Na most kiderül, hogy kötöttem meg azt a kötést. Most le lesz tesztelve. Itt a farka a harinak. Ennek a botnak eddig 20 kg rekordja, most lehet, hogy ezt megdöntöd. Ez kiderül. Van 20 kiló, nem? Van. De szép jószág. Még egy forduló, aztán szemből jöjjön, ne hátulról. Ez lesz a jó, most lesz a jó. Nyisd ki a szár. És a 3-as forgók ott vannak. Megvan! Ó, ez igen. Megvan! Hatalmas. Hú, mekkora feje van, te jóságos ég. És épp, hogy így megfogta egy szélen. Ja. Ott abban a kis lágy részbe a fogsor mögött. Hú, basszus. Bírod? Persze. Ez 40-es. Ilyet. Gyere, Sanyi! Hú, basszus, ez nagyon nagy. Gratulálok! Adom a kecsit, aztán készítek veled egy felvételt. De azért ilyet örömből segítek. Kötés kibírta, eddig taknyos a zsinór, végig. Ez tökéletes csapatmunka volt. Te botod, te felszerelésed, te kötésed, én műcsalim, és az első dobásom. Az élethez kell is szerencse. Szoktuk volt mondani. Ez a harcsához meg nagyon sok szerencse kell. Ezt nézd. A kutya fáját neki mekkora. Amikor a burványát megláttam, akkor sejtettem, hogy ez nagyon nagy, mert mint hogy egy hűtőszekrény fordult volna a vízbe, vagy nem tudom, tehát egy platózdél. És ennyi fogta itt ez a... Nem volt egy vastag akadás, de... Itt, ez a kis lebernyeg. Ez. Na gyere, szépen végigfektetem. Gyere. Itt van. Itt. Elvágom.
Na, itt a harcsát hozta. Ez a méteresen már meg tudjuk mérni így. Itt méterenként jelölve van a zsinór, úgyhogy még ez segít is. 1 méter és 182 centi. Ezt a zsinórt ezt eltesszük emlékbe. Az egész nap pontyolás szempontjából rendkívül gyenge volt. Egy ilyen kellemetlen, hűvös idő köszöntött újfent ránk. Nagyon nyomott volt a levegő, késő idő után megérkezett a vihar, hatalmas felhőszakadás volt, és a nap folyamán alig fogtam pontyot. Mondtam a Petinek, hogy utolsó nap, búcsúnak, menjünk, pergessünk még egyet. És ez lett az eredménye. Az első dobásra fogtam ezt a gyönyörű harcsát, az elsőre. Hát ilyen csodák laknak a legendékben. Mondjuk nem tudtok sokáig rábeszélni, hogy menjünk pergetni. Én addig jutottam el, hogy felkötöttem a bűcseit, Gábor már dobott, és mondja, hogy ez húzza! Olyan ütéssel jelentkezett neki, hogy ez hibátlan kapás volt. Ezt nézd, ezt a rejtőzködő mintázatot. Nem véletlenül volt ez itt a nádba. Köszönöm szépen az élményt. Kergesd a kis halakat, nőjél még nagyobbra. Megcsináltuk! Hát ilyen fantasztikus élményeket tartogat ez a felfedezésre váró csoda, amelynek a neve Legend Lake. Gyertek és próbáljátok ki!